Első rész. A hideg ember. Képzelj el egy szobát. Nem különleges, egy átlagos iroda vagy egy kávézó. Emberek beszélgetnek, nevetnek, telefonjukat nézik. És köztük ül valaki, akire senki sem figyel fel különösebben. Pedig ő figyel mindenkit. A pszichopata egyik legfontosabb tulajdonsága nem a kegyetlenség, hanem a megfigyelés. Figyeli, ki ideges, ki bizonytalan, ki akar megfelelni. Ki az, aki túl sokat beszél, mert fél a csendtől. És miközben mások csak beszélgetnek, ő térképet rajzol. Nem papíron, az emberek fejében. A belső üresség. A legtöbb ember, amikor megbánt valakit, érez valamit. Egy szorítást a mellkasban, egy gondolatot. Ez talán nem kellett volna. Ez az empátia. A pszichopatánál ez a hang gyakran halk, vagy nincs is. És ezt nehéz elképzelni. Mert aki érez, az nem tudja elképzelni, milyen nem érezni. Olyan ez, mintha egy színvak embernek próbálnád elmagyarázni a piros színt. A fogalom létezik, de az élmény hiányzik. És amikor nincs érzelmi visszajelzés, nincs fék sem. A kísérlet. Képzelj el egy jelenetet. Valaki mesél neki egy fájdalmas történetet. Egy veszteségről, egy szakításról, egy családi tragédiáról. A pszichopata bólogat. A szemébe néz. A megfelelő pillanatban a megfelelő mondatot mondja. Ez nagyon nehéz lehetett. Tökéletes reakció. Csak hogy belül csend van. Nem fáj neki. Nem érinti meg. Nem hagy nyomot. Csak adat. És az ember nem érzi ezt rögtön. Ez a legnyugtalanítóbb rész. Mert kívülről minden normális. Csak éppen nincs mögötte semmi. A manipuláció mélyebb rétege. A legtöbben a manipulációt hazugságnak képzelik. De a valódi manipuláció sokkal kifinomultabb. A pszichopata gyakran nem hazudik. Csak kihagy dolgokat. Csak elhallgat. Csak úgy rendezi a valóság darabjait, hogy te magad juss arra a következtetésre, amit ő akar. És amikor azt hiszed, hogy a saját döntésed volt, akkor a legerősebb a hatás. A nyugalom, ami félelmetesebb a dűnél. Van egy pont, amikor az ember ösztönösen érzi, hogy valami nem stimmel. Nem konkrét dolog, nem bizonyíték, csak egy érzés. Mert az emberi agy észreveszi a mikromozdulatokat, a hangszint, a reakciók késését. És amikor valaki túl nyugodt, túl pontos, túl kiszámított, akkor valami mélyen belül megszólal. Vigyázz! Második rész. A tükör rabja. Most képzelj el egy másik embert. Ő nem csendes, nem hideg. Ő jelen van, erősen. Belép egy szobába, és észreveszed. Beszél, magyaráz, történeteket mesél, néha lenyűgöző, néha fárasztó. A narcisztikus nem az ürességből él, hanem a figyelemből. Az ő belső világa nem hideg, hanem törékeny. A repedés. A narcisztikus személyiség mélyén gyakran ott van egy nagyon régi érzés. Nem vagyok elég. Ezt az érzést azonban nem engedheti felszínre. Ezért épít egy képet magáról. Egy erős, különleges, kivételes képet. És ezt a képet mások tekintetéből tartja fenn. Ez a narcisztikus ellátmány. Figyelem, elismerés, csodálat. Ez a levegője. A gázlángozás. A valóság megbontása. Képzelj el egy jelenetet.
Valaki számon kér rajta valamit, egy ígéretet, amit nem tartott be. A narcisztikus nem egyszerűen tagad, átír. Ilyet nem mondtam, te értetted félre. Mindig túlreagálod. És ez nem egyszeri mondat, ez ismétlődik. Újra és újra. És az ember lassan elkezdi megkérdőjelezni saját emlékeit. Ez a gázlángozás valódi hatása. Nem az, hogy elhiszed rögtön, hanem hogy bizonytalan leszel. És a bizonytalan ember irányíthatóbb. A narcisztikus düh. Amikor a kép repedni kezd, jön a düh. De ez nem a hatalom dühe. Ez a félelem dühe. Mint amikor valaki kétségbe esetten próbálja összetartani a széteső falakat. És kívülről ez erőnek tűnik. Belülről azonban pánik. Az ütközet. Képzeld el a jelenetet. Két ember ül egymással szemben. A szoba csendes. Nem történik semmi látványos. Nincs kiabálás. Nincs fenyegetés. Ha valaki belépne, talán még azt is mondaná, nyugodt beszélgetés zajlik. Pedig valójában egy ütközet zajlik, csak nem kívül, belül. A narcisztikus beszél. Nem egyszerűen beszél, épít. Mondatokból, hangsúlyokból, finom célzásokból felépít egy világot, amelyben ő a középpont. Ő a sértett, ő a félreértett, ő az, aki többet lát, többet ért, többet érez. És közben figyel. Figyeli hat-e, figyeli rezdül-e a másik arca. Mert neki a reakció a levegő. Reakció nélkül fullad. A pszichopata hallgat, és ez a hallgatás nem passzív. Ez a hallgatás aktív figyelem. Precíz, hideg, szinte sebészi. Figyeli a hangszint, a szóismétléseket, a mikrogesztusokat, a légzés ritmusát, a szemmozgást. És miközben a másik beszél, ő már tudja, hol van a törésvonal. A narcisztikus önképében, ahol reped. A narcisztikus elkezdi érezni a hiányt. Valami nem történik meg, valami, aminek mindig meg kell történnie. A másik nem csodálja, nem reagál, nem tükröz vissza semmit. És ez az a pont, ahol a feszültség elkezd felkuszni, mint hideg víz a bőr alatt. A narcisztikus finoman irányt vált. Kérdez célzottan olyan kérdéseket, amelyek reakciót kellene kiváltsanak. De a pszichopata válaszai rövidek, semlegesek, üresek, mintha falnak beszélne. És a narcisztikus ekkor érzi meg először azt a nyugtalanító érzést, hogy nem ő irányít. És ekkor előveszi a titkos ütőkártyáját, a gázlángozást. Finoman kezdi, szinte észrevétlenül. Nem így történt, rosszul emlékszel, túlérzékeny vagy. Ezek a mondatok másoknál repedéseket okoznak. Lassan, alattomosan. Mint amikor a jég alatt elindul egy hajszálvékony törés. De itt nem történik meg. A pszichopata nem bizonytalanodik el, nem védekezik, nem magyarázkodik, csak nézi. És ebben a pillanatban történik valami, ami a narcisztikus számára szinte elviselhetetlen. A másik szemében nincs zavar, nincs kétség, nincs érzelem, csak érdeklődés. Hideg, tárgyilagos érdeklődés, mintha egy jelenséget figyelne. A gázlángozás ekkor már nem fegyver, hanem jel. A pszichopatának ez felhívás keringőre. Mert most már pontosan látja, hol van a másik legnagyobb gyengesége. A narcisztikus nem bírja a jelentéktelenséget. Nem bírja, ha nem létezik a másik szemében. És a pszichopata pontosan ezt kezdi el adni neki, a semmit. Ez a kegyetlenség egy különös formája. Nem támadás, nem bántás, hanem a figyelem megvonása. A létezés megvonása. Mintha a másik ember lassan átlátszóvá válna. A narcisztikus ekkor gyorsulni kezd, hangosabb lesz, élesebb, sértettebb. Több energia, több érzelem, több dráma. Mert a belső képe reped, és a repedések mögött ott van az, amitől egész életében menekült. A jelentéktelenség érzése.
A pszichopata pedig nyugodt marad, és ez a nyugalom nem béke, ez a nyugalom üresség. Olyan, mint egy mély, fekete víz, amely nem hullámzik, mert nincs benne semmi, ami mozoghatna. És a narcisztikus ekkor már nem a másikkal harcol, hanem a saját tükrének hiányával. Van egy pillanat, amikor az ember érzi, hogy elveszíti az irányítást. Ez a pillanat csendes, nem látványos, csak egy belső zuhanás. A narcisztikus ekkor érzi meg először igazán a félelmet. Mert nincs visszajelzés, nincs megerősítés, nincs tükrözés. És tükrözés nélkül az önkép elkezd szétesni. A pszichopata ezt látja, és nem érez semmit. Ez az a pont, amit a legtöbb ember nem tud elképzelni. Valaki nézi egy másik ember lelki összeomlását, és nem érez semmit. Sem bűntudatot, sem szánalmat, sem örömet, csak megfigyel. Mint egy jelenséget, a végén nincs robbanás. Nincs dráma, csak egy csendes, hideg pillanat, amikor a narcisztikus megérzi, hogy elvesztette a játszmát, mert nincs kivel játszani. És ez a felismerés kegyetlenebb, mint bármilyen támadás. Mert nem hagy ellenfele, csak ürességet. És talán ez a legnyugtalanítóbb igazság az egészben. A legkegyetlenebb harcok nem azok, ahol vér folyik, hanem azok, ahol az egyik fél számára a másik ember soha nem is volt igazán ember.